meghívták, s nagyon sok pénzbe került, mikor az első speaker izgatottan a mikrofonhoz ült. Érces hangja felszárnyalt és messzire repült, és egy hallgatóban megszólalt, a próba sikerült. S a Gyáli úton áll egy csukott bútorszállító, és ott volt 23-ban az első stúdió. És műsorgyaránt akkoriban az is megfelelt, a Marca János segédtiszt egy nótát énekelt. Szól a rádió, szól a rádió. Idén decemberben 80 éves lesz a magyar rádió és a rádiózás. Ennek apropóján nyílt állandó kiállítás október 22-én Szentendrén a Jakabos házban, a Dunakorzó 10 szám alatt. A kiállítás mintegy 90 rádiómatuzsáleme Tóth Ferenc gyűjteményéből származik. Az első, több mint 10 éve örökölt darab pontosan olyan volt, mint gyermekkora otthoni rádiója. Idővel a rokonok, barátok értesülve Tóth Ferenc gyűjtőszenvedélyéről segítették az új darabok felkutatásában. Minden gyűjtő törekszik a teljességre, így Tóth Ferenc is, aki elmondta, hogy 1960-ig nagyjából 800-1000 rádiótípus jött le a futószalagokról, és az ő gyűjteménye is akkor válna tökéletessé, ha minden fajtából rendelkezne egy darabbal. A kiállítás ötlete több évvel ezelőtt született, egy gyűjtőtárs szerette volna megvalósítani Budakalászon, de ez meghiúsult. Tóth Ferenc is először lakóhelyén, Pomázon próbálta létrehozni a kiállítást, de falakba ütközött, így munkahelye városában, Szentendrén talált méltó színhelyet az anyag bemutatásához. A rádiók tulajdonosa egyébként műszerész végzettségű, és jelenleg a szentendrei VSRT hulladékgazdálkodási osztályán dolgozik, és e tény igazán szépen rímel arra, hogy a hulladéktelepre szánt, kidobott hangdobozokkal jól gazdálkodott. Méltó helyre kerültek az egykori technikai csodák. Legöregebbjük nagypapakorú, 1929-ből való. A Jakabos ház egykori pajtáját barátaival, ismerőseivel maga alakította át kiállítóteremmé, ahol a szép régi rádiók mellett alkatrészek, műszerek, ódon magnetofonok is helyet kaptak a polcokon. Nem feledhetjük ezen a ma kétszeresen is ünnepi napon 1956-ot, a forradalom és szabadságharc kezdetét. Amikor lenyomom a Bródi Sándor utcai súlyos deszkakakú kilincsét, gyakran eszembe jut az akkori riporteri csúcs technológiának számító vágóautó, amellyel betörték, hogy a diákok pontokba szedett követeléseit a stúdióba vigyék. De azok helyett Gerő Ernő túlvezérek hangja szólt a Petőfin és a Kossuth Adón egyaránt. No, ezt nem bírta már a súlyos tölgyfa, és a környező utcákat is elöntött tömeg. Megszólaltak a fegyverek. És hazudtunk éjjel, hazudtunk nappal, hazudtunk minden hullámhosszon. Hazudtunk, mert az Örkény Istvánnak tulajdonított iménti mondat nem így hangzott el a Szabad Kossuth Rádió október 30-i első adásában. Az eredeti szöveget a 70-es évek közepén hamisították meg. Az írás ugyanis, amit talán a szerző maga olvasott föl, így hangzott. Kedves hallgatóink, ebben az órában új fejezetet nyitunk a Magyar Rádió történetében. A rádió hosszú évekig a hazugság szerszáma volt. Parancsokat hajtott végre. Hazudott éjjel, hazudott nappal, hazudott minden hullámhosszon. Még a minap hazánk újjászületésének órájában sem bírta abbahagyni a hazugságokat. De az a harc, amely az utcán kivívta a nemzet szabadságát és függetlenségét, a rádió falai közt is föllángolt. Akik a hazugság hirdetői voltak, e perctől fogva nem munkatársai többé a Magyar Rádiónak. A jövőben a régi hullámhosszokon új hangokat fognak hallani. Örkény István ezt a Rádió Forradalmi Bizottságának nevében olvasta föl. Kedves egybegyűltek, tisztelt hölgyeim és uraim, megnyugtatom önöket, Tóth Ferenc készülékei között
egyetlen hazudós sincsen. Vételkényszer nélkül közvetítették minden körülményben a híreket, mert beléjük forrasztották, hogy a leírt szöveg fölolvasandó, és ezt tudták már csöves korukban is. Miért ne tartanánk fontosnak most, amikor otthonra leltek itt, Szentendre szívében, ahol a magyar és a szerb hagyományok ölelésében naponta születik újjá a Kárpát-medencei kultúra, amelynek megkurtított határait megalakulásakor sem tisztelte, azóta pedig minden percnyi adásával csak egyre tovább tágítja a szépen magyarul szóló rádió. Tesszük ezt olyan eszközök használatával, amelyek nem akarnak majd évtizedek múltán múzeumban patinásodni. A kézzelfogható szalag és a mágneses jelet nem veszélyeztető rézolló, a belebeszélést kikényszerítő félfejnyi mikrofon és a gerincferdítő riportermagnó helyett digitális jeleket töltünk be és töltünk le, de sohasem feledjük Móricz Zsigmond szavait. A rádió alkalmas arra, hogy egységes kultúrszínvonalra emelje az azonos nyelven élőket. Szól a rádió, szól a rádió. Engedje meg, hogy először is szívből gratuláljak ehhez a nagyon szép kiállításhoz. Köszönöm. Hogyan kezdődik el egy ilyen szenvedély? Hát nagyon nehéz ez a kérdés végül, és ez valamikor a gyerekkoromban a szüleimnek ilyen úgynevezett macskaszemes rádiókészülékük volt, ugye azon hallgattuk a korabeli gyermekműsorokat, aztán nem tudom miért ezt valamikor szétszereltem. Eltelt egy pár év, és elmentem a családon belül egy családi házba, és annak a garázsában megláttam ugyanezt a készüléket, és kérdeztem, hogy mi lesz ennek a sorsa. És akkor mondták, hogy hát enyészhetél, ez ki lesz dobva. Mondták, hogy ne dobják ki, adják oda. Ez így kezdődött 94-95 környékén. Hazavittem ezt a készüléket. Na most a végzettségem az ehhez való, illetve én még ezt a úgynevezett csöves technikát is tanultam. Hazavittem, és életet leheltem belé. Megszólalt. Az első példány az nincs itt számomra, az otthon van. Így kezdődött. Utána egyébként a készülékek jöttek, enyészetre, kidobásra való dokumentációkkal indult, majd pedig utána kezdődött el végül is ez a hobbi, szenvedély, nem tudom minek mondjam. Sokan felrakják a kérdést, hogy miért gyűjtök ilyen rádiókészülékeket. Nem tudom a választ. Hát érzek egyébként nosztalgiát a különböző, tehát a 20. század ilyen jellegű koraihoz, és hát innen kezdődött ez a szenvedély. Most is tart, nem tudom még egyszer elmondani, tehát hogy ki, mit és minek gyűjt. Én ezt gyűjtöm, gondolom, hogy az élet ezt a célt adta nekem, hogy ezt gyűjtsem. Meg kell, hogy említsem, hogy rajtam kívül azért az országban van még 300 000 ilyen rádiókészülékes gyűjtő megszállott. Egy egyesület keretében szabadon választottan gyűjtjük ezeket a készülékeket. Rendbe rakjuk őket. Hát most adódott egy ilyen lehetőség itt Szentendrén, és én úgy gondolom, hogy a 20. századnak ez egy igen nagy része volt, és ezért jött létre ez a kiállítás. Meg tudja mondani nekem, hogy hány készülék van itt jelenleg kiállítva? 90 darab. Pomázon már volt egy kiállítása. Igen, a művelődési házban, az egy vagy 2 hetes volt, tavaly decemberben. Nem tudom megmondani. Végül is a kiállítás az megtörtént, de a résztvevőket nem tudom megmondani, mert azt a Pomázi Művelődési Ház szervezte. De ez most akkor nem egy időszaki, hanem egy állandó kiállítás. Igen, ez egy állandó, igen.
Ez egy állandó kiállítás lesz itt Szentendrén. Mikor lehet látogatni? Szombaton és vasárnap 11 órától 17 óráig. Hétköznap én azt mondom, hogy inkább a délutáni órákban van 12 és délután 5 óra között. A hétfői nap zárva. Ezen időpontok alatt. Januárban nem tudom megmondani, januárban valószínű, hogy ne. Egész januárban nem, de utána folyamatosan nyitva lesz. A megnyitónál említette, hogy nem csak rádiókészülékeket gyűjt, hanem hanganyagokat is. Igen. Ezeket a hanganyagokat, vagy a rádióval kapcsolatos hanganyagokat gyűjtöm, tehát ezek valamikor régen megjelentek vagy hangszalagon, vagy pedig ilyen úgynevezett demólemezen, és ha találkozok ilyen régi kidobásra ítélt hangszallaggal, akkor azokról szoktam ezt tulajdonképpen megmenteni, de hát ez már digitalizált formában. De találkozni lehet ilyen hangszallaggal, meg rádiókészülékkel, vagy pedig utána kell járni, ki kell menni nem tudom én, az ecserére. Fogalmam sincs, hogy kezdődik egy ilyen. Igen, egyébként ez a lomtanítás alkalmával, de most már egyre kevesebb van ilyen, de a lomtanítás alkalmával lehet ilyennel találkozni. Az ember jártában kettében elmondja, hogy ilyet gyűjt, és akkor vannak olyan emberek, akik ezt mégis nem dobják ki és fölajánlják. Ettől függetlenül létezik az ecseri, tehát én is időnként ki szoktam járni, és az ilyen használt piacokon, vagy ha az országban járok kirándulni, és ha tudom, hogy van egy ilyen használt piac, akkor beszoktam nézni, és ha ott találok ilyesmit, akkor van, amikor meg szoktam vásárolni ezeket az ilyen anyagokat. Tehát, hogyha mondjuk ezt Budakalászon most látják a televízióban, és azt mondjuk, hogy kalásziak, hogyha van olyan öreg rádió vagy hanganyag, amit szeretnének kidobni, akkor ne tegyék, hanem keressék meg önt, akkor igen. Jól fogalmazom? Igen, én ezt nagyon megköszönöm végül is. Az az igazság, hogyha én úgy gondolom, akár egyénibe ez egy komplett formába össze van fűzve, az egy előny, és nem egy hátrány. Igen. Itt a környéken össze szoktak járni önök gyűjtők? És szoktak beszélgetni, hogy képzeld, mit találtam? Igen, van budakalászi gyűjtőtársam is, Pomázon is, ahol lakom, ott is van, Tahiban van, igen, itt a régióban egyébként, hogyha így mondhatnám, igen, össze szoktunk járni, és a kapcsolatunk egyébként az sokkal szorosabb, mint az ország más vidéken levő összes gyűjtővel, de az Egyesületben egy évben kétszer csinálunk egy úgynevezett közgyűlést, van egy belső újságunk, ugye, aki mindenkinek jár. Na most az ebben leközölt műszaki paramétereket, restaurálásra vonatkozó dokumentációkat, ez teljesen közzé teszi ez az újság, és tehát senkinek nincsen semmilyen jellegű titkolni valója. Megosztjuk egymással a gondjainkat, problémáinkat, és aki tud egyébként, az másiknak segít, tehát ez abszolút egy önszerveződős dolog. Nincsen olyan, hogy nekem ez van, nekem az van. Van ilyen, de rivalizálásról szó nincsen. Amit én tudok az egyesületi tagoknak, tehát a birtokában jelenleg olyan 10 000 rádiókészülék van. Itt Magyarországon, hát most ez megint olyan dolog, hogy ilyen kérkedés, ugye van olyan, ami nekem is van, a kalászi gyűjtőtársnak is van, ezek a készülékek, tudomásul kell venni, hogy szériakészülékek voltak, tehát nem egyedi darabok, tehát nem olyan, mint egy ékszer. Ezekből elég sok készült. Nem tudjuk megmondani, hogy a különböző magyar típusú készülékekből hány darab került forgalomba, akár a 30-as, akár az 50-es, akár a 60-as években. Nem tudjuk megmondani. Azt szoktuk keresni, talán egy picit, hogy azok a készülékek, amelyek akkor elkészültek, milyen hibát, vagy milyen javításokat, vagy milyen műszaki megoldásokat tartalmaznak. Ezek a készülékek, amik itt találhatók, egyébként
erről nem volt még szó, ez mind 2 kivételével, amit van, mindegyik készülék üzemképes. Tehát bármelyiket elméletileg be lehet, sőt gyakorlatilag be lehet kapcsolni, és hát tudja azokat a paramétereket, amelyeket az adott korban tudtak. 1-2 alkatrész van benne, ami mostani, mert hát olyan alkatrészt már nem gyártanak 40-50 éve, úgyhogy mindegyik rádiókészülék üzemképes. Azt kívánom, hogy nagyon sikeres legyen ez a kiállítás, és minél többen láthassák itt Szentendrén a Jakabos házban.